Sziasztok! Elakadásgátlós úszó, mezei teszt. Köszönöm szépen, hogy sokan megnéztétek a zöldvödrös videót. Köszönöm szépen az ötleteket. Csináltam is egy YouTube csatornát. Ezentúl nem csak a Facebookon, hanem ott is fogom riogatni a nézőket elképzeléseimmel. Kijöttem a mezőre. A mező elég akadós. Találtam egy faágat, ezen fogom keresztül dobni. Így szemléltetem az úszó működését. Először a békéshalas verzióval kezdek. Lássuk, mi történik. Egyelőre YouTube videók magyarul jelennek meg. Bízok benne, hogy megnézik őket sokan. Biztos vagyok benne, hogy mindenféle nyelven fogják megnézni emberek. Az angolom elég nyers, szóval úgy érzem, hogy célszerűbb először mindenféleképpen magyarul elkezdeni ezt a videós tevékenységet. Majd idővel kialakul. Hármat fogok dobni mind a két típusra. Nem szeretnék hosszú videót csinálni. A lényeg látható lesz. Néhányan megkérdezték, hogy az ólom nem csúszik hátra dobáskor. Igazság szerint az első dobásnál a dobást úgy kell elvégezni, mindjárt mutatom, hogy a horog a perembe van akasztva. Így a horog terheli, vagy a horgot terheli a dobás súlya, nem a följebb lévő olmokat. Ez az úszó egy hátránya, hogy puha csalival nem célszerű használni, szóval simán a horogra tűzött kukoricák lejönnek, mivel ahogy becsapódik a vízbe, úgy leveri őket. Csali tüskére vagy egyéb kötözéssel megoldott, inkább keményebb csalik használatára van kitalálva. Giliszta csonti jó a horgon is, azok bírják a gyűrődést. Még egyet dobok ebben, és utána jön a másik. Ez az érdekes kötés az ujjamon, ez némileg gátol az ügybe, de nem adom fel. Célszerű megvárni, amíg az úszó nem nagyon libeg. Az elakadások többsége abból adódik, hogy a damli tekeredik körbe az akadókon, nem is maga a horog. Nem arra van kitalálva, hogy szánt szándékkal ilyen egységeken dobjuk át, hanem arra, hogy amennyibe lehet, visszajöjjön a véletlen beakadásokból, vagy látbadobásokból. Igyekszek fejleszteni a kommunikációs készségemet. Szeretnék olyan videókat csinálni, amik élvezhetőek és sokaknak tetszik. Most már a másik úszóval történt a dobás. Nem sokára átdobom kicsit sűrűbb részen is, hogy ne szólhasson senkinek, hogy húha, hát dobtam egy ágon, azon bármi átjött volna. Közelebb állok a kamerához, hogy hallható legyen, amit mondok. YouTube csatorna leírásán látható, hogy miért is csinálom ezt az egészet. Remélem sokan megnézitek. Minél többen nézitek, annál több esély van rá, hogy a termékek meg lesznek csinálva normális módon. Még egy dobást eleresztek. Itt láthatjátok, most is megvárom, hogy ne himbálozzon. Most épp az ereszték gumis köcke akadályozza az átjutást, majd átjön maga az úszó. Na.
Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Remélem megnézitek a YouTube-on is. Következő videók jönnek. Mint már mondtam, igyekszek egyre jobban fejleszteni, egyre érdekesebbé tenni a videókat. Úgy érzem, hogy minél több nézettségből lesz egyre több esélye arra, hogy észreveszik az elképzeléseket, és amennyiben ki szeretnétek próbálni őket, lesz, aki megcsinálja őket úgy, ahogy kell. Abba bízok, hogy ezek a valakik tisztességesek lesznek, és engem se hagynak ki a bótból. Köszönöm szépen, minden jót, sziasztok!